Szia, köszöntelek a csatornámon. Befejeztem ezeket a játék végig játszásokat, és most már szeretném a párkapcsolati videókat folytatni. A következő téma még egy kicsit az udvarlás, meg az ismerkedés előtt szeretném még egy kicsit ezt bevezetni, hogyha már így elkezdtem az elejétől fogva. Az ismerkedés aránya, az így 100%-ba lebontva az én véleményem alapján, hogy ez hogy jön ki. Hát 100%-ba lebontva ez úgy jön ki, hogy 60%-ba, és itt nem akarom a szórakozóhely tulajdonosok, meg a kidobók, pultosok, pohárszedők munkáját gyarapítani, de azt el kell, hogy mondjam, hogy 60%-ba a szórakozó helyeken tudsz ismerkedni nőkkel, aztán 30%-ba életbe, esetleg munkahelyen, és a maradék 10% az pedig az online tér. Tehát ahogy azt már mondtam, a Facebook, Instagram, tehát ezeket a közösségi portálokat ajánlom, ahol tudsz nőkkel úgynevezett ismerkedni, és erről szeretnék egy kicsit beszélni, hogy ez az én általam vélemény, tehát ez az én saját véleményem, hogy ezt mi alapján állapítottam meg. Na most, erről szeretnék egy kicsit bővebben beszélni. Ahogy én azt észrevettem, tehát ahogy elnéztem régebben, mert eléggé sok helyen meg szoktam fordulni Magyarországon, amikor még voltak diszkók, mondjuk így 2020 február előtt, mondjuk az utóbbi éveket, hogyha nézem, nagyon azt látom, hogy egyrészt nem is tudják a férfiak, el vannak tájolódva a csajozásról, az ismerkedésről, tehát nem nagyon látják át, hogy mi az, amit kellene a nőknek mondani. Másrészt azért dolgoztam már egy pár helyen, elég húzós helyeken is, és van reláció abban is, hogyha valaki a párját, a feleségét mondjuk a munkahelyén, vagy esetleg van egy baráti kör, és akkor ott találja meg például. Tehát ez a kettő elsősorban. Az online az pedig azért mondanám csak 10%-nak, így 100%-ra lebontva, mert ahogy én észrevettem, tisztelet a kivételnek, tehát vannak igenis komoly nők, akiket meg lehet ismerni az interneten, de viszont ott van az a része is az internetnek, tehát mondjuk, hogyha a Facebookot vagy az Instagramot nézem, hogy nagyon sok hölgy például depressziós, nincsen önbizalma, akkor egész egyszerűen vagy tehernek ez az ismerkedés, tehát most ilyenek, hogy akar is ismerkedni, meg nem is, tehát én az ilyet sose szerettem, én mindig őszinte vagyok, tehát vagy működik valaki, vagy működik valami, vagy nem, tehát én erre azt tudnám mondani, hogy ezt, ahogy így az én véleményem alapján ez így fölépül az ismerkedés, erről majd a későbbiekben fogok beszélni, és most már párkapcsolatos videókat fogom folytatni, majd még lesz egy darab végigjátszás, tehát egy játék, de az majd a későbbiekben, tehát most ezekkel szeretném folytatni. Amit még itt el szeretnék mondani, így az ismerkedés így felosztásába, hogy miért van ez, hogy a szórakozó helyeken, mondtam ezt a 60%-ot, az életbe vagy ismerősök által, tehát itt a munkahely, a való életbe, vagy esetleg ugye az ismerősök egy baráti közösség által mondjuk ott megtalálod a barátnődet, vagy a párodat, illetve a 10%, és na most a 60% az úgy jön ki, hogy egész egyszerűen sok nő nincsen fölkészülve arra, hogy mondjuk például nappal mondjuk te megszólítsd. Vagy például vannak nappal is jelei, hogy egy nőnek mondjuk te szimpatikus vagy. Most ugye azt az előző videóimban, aki már nézte, azt ugye mondtam, hogy vannak régi udvarlás szerinti nők, meg vannak új udvarlás szerinti nők. És egyrészt nincsenek a nők fölkészülve nappal annyira az ismerkedésre. Kettő, éjszaka, ugye nem csak az a fontos, hogy egy férfi fogyasszon, hogy egy kicsit föl tudja oldani a gátlásait,
hanem a nőknél is fontos, hogy egy kicsit feloldódjanak éjszaka. Tehát ők is jobb esetben szórakozó helyre ismerkedni mennek, nem pedig azért, mert éppen megünnepelnek valamit, vagy lánybúcsúról jöttek. Tehát mindent bele kell kalkulálni, de jobb esetben igen, ők is ismerkedni járnak a szórakozó helyére. És ezért van ez a 60%, meg arról nem is beszélve, hogy a későbbi videóimban majd be fogom mutatni, hogy vannak nagyon komoly nők a szórakozó helyeken, csak keresni kell őket, meg jókor kell jó helyen lenni, majd erről is fogok beszélni. Aztán itt a való élet, hát én azt tudnám mondani, hogy a munkahelyemet mondjuk megfigyelve, voltak olyan nők az életemben, aki párkapcsolatban volt, de mégis azért kicsit azért húzott felém. Tehát most vagy a személyiségem miatt, vagy pedig olyan dolog miatt, ami egy kicsit őt így egy kicsit a nőt, látott benne valamit, meg mondom, baráti összejöveteleknél is van benne reláció, hogy esetleg ott tetszel valakinek, tehát ezt se kell kizárni gyakorlatilag. Tehát így jön a 30%, a maradék 10% az pedig az online térben, ahogy azt említettem, ott meg igazából, hogy mondjam nektek, azt se kell kizárni az online teret, de elsősorban én azt mondom, hogy a szórakozó hely meg a való életben találjátok meg a párotokat, hát az internet az meg gyakorlatilag nem kell figyelmen kívül hagyni, meg azért ott se kell elzárkózni az ismerkedés alól, tehát nyitottnak kell lenni, nyitott szemmel kell járni, és ott is mellette, amellett, hogy te élőben próbálkozol, az interneten is próbálkozni kell ismerkedni. Ennyit szerettem volna a mai videóban.